mondják ezt a szülők mindig, hogy addig örülj, amíg gyerek vagy. Minden gyerek tudja, még a legkisebb is. Felnőttek lenni sokkal jobb. 23 felső tagozatos diák mérte össze tudását a kedd délutáni a könyvtárban megrendezett járási vers és prózamondó versenyen. Ők egy szabadon választott művet adtak elő. Vers kategóriában 26 diák jelentkezett, ők a szabadon választott mű mellett egy kötelezőt is előadtak. Az esemény megnyitóján Kónya István gyulai alpolgármester arról beszélt, hogy a költészet napjához kapcsolódó program a magyar irodalom ünnepét tette szebbé. Hogyha a magyar nyelvünket, az anyanyelvünket így módon nem ápoljuk, akkor bizony majd tanuljátok, de lehet, hogy már többen az életkorotokból adódóan tanultátok, hogy a herderi jóslat az mi is volt annak idején, a reformkor idején, hogy a környező szláv népek tengerébe beolvad a magyar nyelv. Hál' Istennek ez nem sikerült, ezért is vagyunk itt, a Kárpát-medencében több mint 1000 éve, önálló, független, szuverén államként, és megőrizve anyanyelvünket, kultúránkat, mindenféle értékünket, a jövő generációjának a feladata az, hogy ezeket az értékeket tovább vigye. A járási felsős vers és prózamondó versenyt hagyományosan a Lila Iskola pedagógus közössége szervezi. Aki ezen a versenyen részt vesz, annak ez egy hatalmas élmény. Szóval azért azt gondolom, hogy itt tényleg olyan tehetségek mutatkoznak meg, akiket aztán évről évre nyomon követhetünk, hogy milyen fantasztikus adottságaik vannak, gyönyörű hangok, gyönyörűen beszélő gyermekek, szóval úgy gondolom egy élmény hallgatni őket. Tehát nyilván ez is motivál bennünket, meg azt gondolom minden általános iskolának kutya kötelessége a kultúra ápolása, és hát hol máshol kezdődhetne ez, mint egy ilyen vers és prózamondó verseny. A Városi Könyvtárban szerdán az alsó tagozatosok versenyére került sor.